Az előző részben Nizváig jutottunk el, most tovább indulunk dél felé, de még maradunk a Hajar-hegység nyugati oldalán. Nizvától nincs nagyon távol Birkat al-Muz. Birkat al-Muz mellett vagyunk, ha jól emlékszem, ez a terület egy mecsethez tartozik. Itt van egy öntözőrendszer és egy kis régi tradicionális épületekkel teli, elhagyott falu, Szibani. Gyönyörű környezetben a hegy lábánál megfigyelhető a hagyományos ománi építkezés, a 17.-18. századi tipikus helyi elrendezésben, és a házak is az akkori elosztást, elrendezést mutatják. Az elhagyott falurész egy ma is lakott terület közvetlen szomszédságában található. Gyönyörű még így romjaiban is, vagy éppen pont ez ad neki egyfajta milliót. Többszintes a falu, de mint egy labirintus. Mint mondtam, Omán szultánság, és a 70-es évekig csak 2 iskola volt az országban, és nem is járhatott oda akárki fia. Szultán Qabuz kezdte el modernizálni az országot, ez még majd visszatérő téma lesz, aki 70-ben került hatalomra. Ő mondta, hogy akár a fák árnyékában is oktatni kell a gyerekeket. Szóval elkezdett iskolákat építtetni, elemi, közép- és egyetemi szinten is. Így ma már minden gyerek jár iskolába, a lányok is, és legalább az angolt tanulják, mint idegen nyelv. Birkat után egy nagyobb út várt, egy jó 2-2,5 órás utazás. Addig lehet egy kicsit aludni, pihenni, vagy nézni a tájat, ami egy kicsit kopár, de sosem tudni, hogy hol zöldebb vagy sziklásabb a táj. Ibrától nem messze található az Al-Minzva falu romjai. Elvileg, ha igaz, Omán egyik legrégebbi települése. Hagyományos építésű vályog és kőházak maradványai vannak itt. Itt-ott nagyon szép ajtókkal és a belső terek díszítése is láthatóak. Érdemes megnézni a famunkát, az ajtó és fal díszítéseket. Kár volt hagyni így lepusztulni az egészet. Azt hiszem ezen a napon volt az első alkalom, hogy elmentünk egy bevásárlóközpontba kajáért. Hát volt meglepetés. Egy Lulu nevű boltláncba mentünk be. Nagy kedvence lett a csapatnak az üzletlánc. És minden, ami lehetséges errefelé, volt nekik. Rengeteg zöldség, gyümölcs, több országból több fajta. Csokik, kekszek, kólák, rizs, 20 kilós csomagban is, lisztek 15 kilós csomagban. És van egy rész, ahol frissen készített kaják vannak. Pizza, rizsek, sültek,
és nem voltak olyan drágák, sőt, talán olcsóbbak voltak, mint itthon. Ekkor még nem sikerült váltani pénzt, mert pont ebben a Luluban nem volt váltó. Viszont elfogadták a dollárt. Kifizettem a cuccokat, és kaptam vissza 125 valamit, ami egy papír százasból és érmékből állt. Kérdeztem az ománi idegenvezetőnket, hogy mi ez a százas. Egy ománi riál 1000 bajsza, ami a váltópénzük, és abból van 100-as, 500-as, pontosabban 1-2, vagyis fél riálos, 25-ös, 50-es és 5-ös is. Egy ománi riál kb. 1000 forint, szóval furcsa volt, hogy mindenre a 0,es árak voltak írva. Viszont számolni nekünk könnyű volt vele. Ja, az áfa 5%, a benzin pedig 240 forint. Az útvonal végén egy felújított épület, egy múzeum található. Egyébként munkálatok folynak, vajon felújítás vagy csak elbontás történik majd. Innen pedig megyünk tovább Omán egyik legszebb helyére, ami talán az egyik legismertebb is. Újabb másfél órás út, de most kicsit beljebb megyünk a hegyek közé. Egy zsákutcába keveredtünk. A busz letett az út végén, innen még sétálni kellett egy kicsit. Mellettünk folydogál egy kis csatornában a víz. Nem is gondolna az ember, hogy honnan ered. A Wadi Bani Khalidban vagyunk, pontosabban benne, mert a Wadi folyómedret jelent. Akkor is, ha időszakos folyó, és akkor is, ha állandó, mint ez. Ománban több száz ilyen Wadi meder található, de kétségkívül ez a leghíresebb. Több kisebb-nagyobb tó található itt, fürdeni is szabad benne, meg is mártóztam természetesen, mert az ilyet nem fogom kihagyni. A víz fantasztikus, de mély. Az elején nagyon kell figyelni, mert a kövek csúszhatnak, sőt csúsznak is, szépen lassan, vagy éppen gyorsan visszazsuppan az ember a vízbe. Élnek benne édesvízi doktorhalak. Ha nem mozgunk egy kicsit, már jönnek is, és bögdösik az ember lábát. Leeszik az elhalt hámréteget, bőrdarabokat. Máshol ez a kezelés egy vagyonba kerül. A környezet gyönyörű, fürdés után még egy gyors séta a hegy felé, a furcsa fehér sziklákhoz. Évente néhány alkalommal jön az eső és letarolja a környéket. Több méterrel magasabb lesz a vízszint, és zúdul le, miközben visz mindent. Ilyenkor még elképzelni is nehéz azt. Egy kicsit hosszabb autózás várt ma ránk. Ma elérjük a legdélebbi pontot, ahová megyünk az országban. Ez pedig a sivatagban lesz. Az ománi sivatag kicsit más, mint az emírségekben láttuk. Több a növényzet, amik a levegő páratartalmából veszik a vizet. Terepjárókkal megyünk a táborba. Közben egy fényképezésre megállunk a homokdűnéken.
Később pedig a naplementére visszajöttünk a dűnékre. Teljesen hullámvasút érzése volt az embernek, ahogy felmentünk, lejöttünk a dűnék között. Kimentünk a dűne szélére, le rajta úgy, hogy a talajt se láttuk. Két autónak meg is gyűlt a baja. Ők nehezebben tudtak feljönni, kicsit később értek utol minket. Volt, aki megérkezéskor mondta, hogy inkább gyalog megy vissza a táborba. Persze csak vicc volt, nem vállalták be. Ennek a helynek is megvan a maga szépsége, egyedisége. Ománnak a tájegységei eléggé különböznek egymástól. Az előzőekben a hegy nyomvonalát követtük délfelé, a nyugati oldalon, ahol inkább sziklás, sivatagos volt a táj. De nem annyira kihalt és terméketlen, mint vártam, de azért nem is a legjobb a talaj. Most meg igazi homoksivatagba kerültünk. Érdekes, hogy a dűnék nem összefüggőek, hanem van köztük keményebb sáv is, ami nem homok. Aztán egy újabb 20 méteres dűne, majd újra egy keményebb sáv. Ez a naplemente minden esetre megérte az utat ide fel. Az egyik autót elhívták sürgősen segíteni valakinek, aki elakadt itt a dűnéken, és egy jó 20 perc múlva ért csak vissza. Még egy kicsit tevegeltem is másnap reggel, gyorsan az indulás előtt. Nagyon furcsa érzés, reméltem, hogy nem dönt úgy a teve, hogy most szökik meg, mert elege lett a sivatagból. A szállásunk egy sivatagba épített tábor. Nem semmi, amit ide rittyentettek a sivatagba. Nagyon jó volt a kaja megint, és volt tevehús is. Nekem amúgy is bejöttek ezek a kaják, legalábbis többségében. Arab-indiai keverék stílus, fűszeresek, de kellemesen nekem. Ebbe az epizódba ennyi fért bele, kövessétek a kalandokat a következő részben is.